Média és valóság, a Dick Rádió médiatudatossági magazinja. Fake news, megtévesztő reklámok, média befolyásolás. Szeretettel köszöntünk mindenkit, aki ránk fordítja értékes idejét, a Média és Valóság podcastet hallgatjátok és látjátok. Baranyi Tamás vagyok, műsorvezető társam pedig Minzari Szandi. Sziasztok, én is szeretettel köszöntök minden kedves nézőt és hallgatót. Mit gondolsz, Szandi? Egy kortárs festőművészre mennyire hat a média világa? Én azt gondolom, hogy mindenféleképpen, és hát olyan szerencsés helyzetben vagyunk, nem csak mi itt élőben, hanem a nézők és a hallgatók is, hogy csatlakozik a mai beszélgetésünkhöz Hanyú Zsolt kortárs festőművész. Nagyon sokan ismerik a nevét, tudnak hozzá arcot is csatolni, és egyre többen tudnak festményeket is csatolni. Meséljen nekünk erről, sok szeretettel köszöntünk itt a stúdióban, Zsolt, hogy eljöttél hozzánk. Köszönöm szépen a meghívást, üdvözlöm a hallgatókat és a nézőket. Mi volt a kérdés? A média, az média. hogyan, ugye találkozik? Hogyan találkozik? Kortárs festőre. Hát igen, ez egy érdekes kérdés, tehát szerintem most sokkal egyszerűbb dolga van a művészeknek ezzel kapcsolatosan, mert sok olyan csatorna van, ahol meg lehet mutatkozni, és lehet ugye követő bázisokat növelni, és sok helyen meg lehet mutatni az embernek a munkásságát és a képeit, és ez szerintem nagyon hasznos tud lenni. Most ugye abban a világban, amiben élünk, mindenhol jelen van a média. Mennyire törekszel arra, hogy megjelenjen a festményeidben a média, mint valamilyen háttér, vagy egy utalással, hogy ebben a kontextusban helyezd el a néző számára? Én valójában nem nagyon törekszem így a média hatására, tehát nyilván azért látok képeket, emberi sorsokat, ugye, ami természetesen érzelmekkel hatnak rám, tehát ezért ez valamilyen szinten benne vannak a festményeimben, de nagyon nem követem úgy annyira a médiának ezt a fajta oldalát. A történetmesélés az mennyire fontos a te művészetedben? Ezt nagyon fontosnak tartom, mert tehát számomra ez fontos, hogyha valaki meglátja a képeimet, egy kiállításon megáll a képem előtt, akkor legyen mondani valója. És nyilván van benne szép dolog, mert szerintem mindenkire másképp hat, akár a téma, akár a színek, ugye érzelmekkel hatnak természetesen, tehát azért is így próbálok ugye a színekkel érzelmeket kiváltani, és tehát ez fontos szerintem, hogy legyen egy története, egy mondani valója egy festménynek. Említetted, hogy mindenkire másképp hat egy kép. Mennyire fontos számodra, hogy a befogadóban ugyanaz az üzenet fogalmazódjon meg, mint amit te szerettél volna közölni? Ezt én nem nagyon szoktam erre figyelni. Tehát én úgy gondolom, hogy mindenkinek van saját tapasztalata, akár hozott dolgai a gyerekkorából, hogyha most felnőttekről beszélünk, és tehát mindenkire másképpen hat. Tehát én arra nem törekszem, hogy mindenkiből ugyanazt a hatást váltsa ki egy festményem. Tehát azt nehéz egyébként fogalmazni egy festményen keresztül, hogy így hasson a nézőre. Ugye a divat világában vannak úgymond trendi színek, ugye évszakonként is tudnak akár változni, vagy felelevenítenek egy-egy korszakot a régmúltból. Neked viszont a képeidre a szín az úgy jellemző, tehát hogy idézőjelben nekem naívként, laikusként teljesen mindegy, hogy egy történetmesélés előtt állok, vagy egy tulipán előtt, tudom, hogy a színekből az Hanyú Zsolt. Miért ezek a színek, miért ezek az élénk színek, neked mit jelentenek, és hogy abszolút nem félsz színeket használni, míg azért a kortárs művészetre is legalábbis amennyire én figyelem, jellemző ez a földszínek, a beleolvadás, nem ez a nagyon harsány, amit egyébként én imádok, de hogy mersz használni színeket, ez honnan jön, miből adódik, illetve azt is jelenti egyben, hogy nem foglalkozol azzal, hogy ki mit gondol rólad, hanem egyszerűen megalkotod, amire gondolsz? Igen, el is mondtad végül is a választ. Igen, mert én próbálom azt, ami belülről jön. Tehát ugyanúgy a megjelenítési formáimat, ugye a kubizmusnak azért van egy tényleg egy olyan ábrázolásmódja, ami egyedi. És ugye én hozzáraktam a saját érzelmi világomból a színeket, és tehát én ebből nem akarok kizökkenni, és tehát nem törekszem arra, hogy mit szól a néző majd, vagy a külvilág, vagy éppen a kritikusok. Tehát én szerintem a festészetben nagyon fontos, hogy őszinte legyen, és legyen egyedi, és arról az alkotóról szóljon.
Mondtad, hogy az a fontos, ami belülről jön, a belső tartalom. Igen. Volt már olyan, hogy megjelent benned valamilyen tartalom, üzenet, és úgy döntöttél, hogy ezt mégsem fogod megfesteni, mert valami módon az már túl intim lenne, vagy túl menne egy olyan határon, amit esetleg nem biztos, hogy be tudnának fogadni olyan módon, ahogyan azt te meg szeretnéd értetni a másikkal. Természetesen sok van ilyen, tehát, illetve szoktak lenni egyedi megrendeléseim is, ami ilyen, hogy mondjam, koncepciót igényel, vagy mondani valót, de ezeket nem szoktam kirakni a közösségi médiára, de illetve meg is fogalmazódik bennem, tehát szokott természetesen ilyen koncepció megszületni a fejemben, hogy ami nem annyira, nem is azt mondom, hogy nem annyira lesz őszinte, vagy ami fog tetszeni az embereknek, de tehát én próbálok ezzel is így azonosulni, és csak olyanokat festel, amit tényleg szeretek. És ez általában a zenei témákhoz szokott kötődni. Mit jelent Zsolt, a festményeidben az igazság? Mert ugye a mai felgyorsult világban itt a média hatására azért az igazságnak 1000 arca lehet. Az, hogy mitől van igazság a te festményeidben, azt mi miből tudjuk szemlélőként érezni, észlelni? Szerintem pont, amit az előbb is említettem, hogy legyen őszinte, és én nem szeretek kizökkenni a saját formavilágomból, színeimből, és ez szerintem egyértelmű, hogy én ezeket így látom, tehát ez a látásmódom, és valójában én ezt képviselem. Egyik fő inspirációd, azt mondod, a zene. Igen. Hogyan jött ez, és hogyan lehet megjeleníteni a zenét a festményeken? Ez egy olyan kérdés, ami valójában számomra egyszerű, mert sok olyan kérdés szoktak nekem föltenni, hogy miből kapok ihletet, inspirációt, és tehát nekem a zene az gyerekkoromtól van, és ezt sok esetben nem lehet megmagyarázni, hogy mitől lesz egy zenész, vagy egy gyerekből zenész, vagy éppen művész, előadó művész, színész, éppen vagy tűzoltó, nem tudom, mit mondjak még ezzel kapcsolatosan, tehát hogy ne csak a művészetről beszélgessünk. Tehát ez ami megfogalmazódik egy gyerekben, és belülről jön, szerintem ez nagyon őszinte tud lenni, és természetes, és ilyenkor nem kell keresgélni ihletet, meg koncepciókat. Nyilván a technikát meg lehet tanulni, tehát ez egy fontos része, de a látásmódot azt nem lehet megtanulni. De van annak egyfajta útja, módja, egy metódus, amivel mondjuk ki tud bontakozni a zene számodra a festészetben? Tehát, hogy amikor hallasz egy zenét, akkor megvan már a fejedben, hogy akkor ezt hogyan fogom megjeleníteni, vagy ez közben alakul ki? A kép is az is. Igen, vegyesen. Tehát ez képenként mindig változik, de amikor elkezdek egy festményt, ez egy alkotás, akár már csak így már ha alapozom csak először már a festményt, megvan a méret, kitalálom a vászonnak a méretét, tehát akkor már a fejemben ott van egy kép. És nyilván tehát az álom az megszületett, és azt meg kell valósítani. Nyilván közben még vannak akár a színekkel, tehát a színeknek a játéka, akár a formáknak a játéka, én szeretek a formákkal játszani, és valójában így ennyi, tehát hogy nekem nem kell keresgélnem. Mennyi időt vesz igénybe nálad egy műnek az elkészítése? Mitől függ az, hogy mennyire van kedved, vagy hogyan alakítod egy napodat így művészként? Ez érdekes, mert tehát nekem minden reggel, amikor fölkelek, én alig várom, hogy a vászon elé üljek. Tehát hiába festettem akár több napon keresztül 10-15 óra hosszát, tehát ugye én egész nap festek, és alig várom, hogy ugyanúgy reggel elkezdek, pláne ugye, hogyha egy új témán dolgozom, új festményen dolgozom. Ez mérettől függ természetesen, hogy mennyi idő, mondjuk egy 120x100 cm-es festmény az általában egy ilyen 7 és 10 nap között szokott így elkészülni. A megrendelésre készült képek az egy külön kategória tulajdonképpen így a festészeten belül. Nagyon nagy művek születtek mecinásokon keresztül, de azért gondolom, hogy lehet egy feladat az a művész számára, hogy bele kell helyezkedned abba a témába, vagy abba a megjelenési módba, ahogyan ezt elvárják. Mennyire könnyű, nehéz ez számodra?
Én ezt mindig egy kihívásnak szoktam így befogadni, és szerintem egy megrendelés, én azért szoktam szeretni a megrendeléseket, mert ez egy magasabb kreativitást igényel, és én ezeket szeretem. Én azért is például választottam a kubizmust, mert abban érzem magam szabadnak, de viszont sokkal nagyobb kreativitást igényel, mint mondjuk a realista festészet. Mert ugye a valóságot megfesteni, most nem akarok ezzel ugye nyilván szakmailag megbántani senkit, ez nyilván ez a saját nézőpontom, saját véleményem, hogy ugye a valóságot megfesteni szerintem nem mondom, hogy egyszerű, de nem kell annyit gondolkodni rajta. A kubizmusban ugye vannak formák, színek, ugye nyilván a formákkal játszunk inkább, és az sokkal nagy kreativitást igényel, illetve a megrendeléseknél, hogyha valakinek megszületik a fejében az, hogy ad egy témát, ad bizonyos dolgokat, és azt megvalósítani, szerintem az egy kihívás tényleg. Kihívást jelent. Nekem most az a kihívás, hogy megértsem, hogy egy absztrakt megjelenítéssel, ha valakinek van egy konkrét témája, akkor mennyiben tudtok közös nevezőre jutni. Mert az lenne, hogy a valóságot kell lefestenem, az elég fekete-fehér. De hogyha a fejedben megjelennek különböző szimbólumok, illetve elvont képek, a másik fejében az mennyire lesz ugyanaz, aki a megrendelő. Tehát ebben szokott vagy az egyeztetés mennyire egy hosszú út, mennyire hosszú a felszállópálya, amíg elindul a mű konkrét elkészítése. Ezek egyszerűek szoktak lenni, mert ugye nyilván én nem nagyon szoktam vállalni olyan alkotást, olyan elgondolást, ami nem én vagyok. Tehát nem nagyon szoktam ebből kitérni, nyilván azért is mondom, hogy egyszerű, mert akik ismerik a festményeimet, azért keresnek meg, mert ezek a formák, ez a mondani való, ez a színvilág tetszik nekik, és én ebből nem nagyon szoktam kitérni. Volt egy-kettő, de azt azért vállaltam el, mert már vásároltak tőlem 8-10-15 darab festményt, és akkor nyilván készítettem nekik egy olyat, ami nem belevaló ebben a stílusban, de ez ritka. Tehát csak olyat szoktam elvállalni, ami mondom, tehát az én látásmódomban beleillik. Egy kicsit elmagyaráznád kérlek Zsolt a nézőknek, hallgatóknak, hogy ez a kubizmus, ez mit jelent annak, aki nem ismeri mondjuk a te képeidet? Ki inspirálja? Ki ebben a nagy nép? Ki az, aki hatással volt rád? Miért választottad ezt, illetve hogy kell ezt elképzelnünk? A kubizmus kockát jelent egyébként magyarul, és ez geometriai formákból állnak össze, tehát egy alkotás, egy téma, egy tárgy, akár egy figurális alak, tehát abból tevődik össze. Nyilván ezeken lehet változtatni. Én azt szoktam mondani, hogy ami valóságban kerek, az nálunk kocka. Tehát, vagy akár fordítva. És illetve a kubizmusnak még az egyik jellegzetessége az, hogy tehát nem minden esetben a teljes tárgy vagy figurális alakot jelenítjük meg a vászon felületén, hanem esetleg egy metszetet belőle csak. Tehát, hogy utalunk arra valamire, hogy az mi lehet, és ezért is jó. Én ezért is szeretem, mert a nézők számára tehát ad egy olyan élményt, ami elgondolkodtat, és megáll a vászon, vagy a kép elé, a festmény előtt megáll, és akkor végül is tud gondolkodni, hogy ez éppen most mi lehet. Nyilván ezeket a motivumokat, szimbólumokat úgy fogjuk megjeleníteni a vászon felületén, hogy kivehető legyen. Tehát nem egy pár centis dolgot, vagy tényleg egy olyan metszetét fogjuk, ami észlelhető, hogy az mi lehet. Tehát, hogy ki lehessen találni a néző számára. És olyan volt már, hogy a média inspirált? Természetesen, tehát hatása van a média a művészetre, úgy gondolom, részben keveredik is. Tehát én a médiát szeretem sok nézőpontból, szeretem, mert a világ része, úgy gondolom, és tehát nem térhetünk el előle, tehát kapcsolódnunk kell hozzá, és fel kell dolgoznunk. Én inkább az érzelmekhez szeretek kötődni, és én azt viszem bele a festményeimbe. Nagyon érdekes az, hogy ugye említetted, hogy nem követed azt, hogy mik azok a reakciók, amik így ösztönből jönnek egy-egy nézőben, viszont nagyon sokan meg téged követnek, és számos elismerést is kaptál egyébként, és a média tele is volt egyébként nagyon sok számos olyan díjaddal, amiről nagyon szerényen szoktál csak beszélni, de megtennéd egyébként, hogy erről is mesélsz nekünk egy kicsit, illetve arról, hogy ez a fajta elismerés, ami így kívülről jön, és nem a családtól, ez benned mit ébreszt? Tehát fontos-e mégis valahol ez a visszacsatolás? Igen.
2023-ban kaptam mégis 2 nemzetközi díjat is, az egyiket Rómában vehettem át, ez egy nemzetközi művészeti díj, Michelangelo díj, és személyesen vehettem át Rómában, amire nagyon büszke vagyok, és végül is nagyon sokat változott a munkásságom azóta, illetve évvégén pedig kaptam New Yorkban, ugyanúgy Washingtonban egy nemzetközi művészeti kurátori díjat. Ez végülis mindkettő hatással volt így a munkásságomra, azóta nagyon sok kiállításom van, rendezvényekre hívnak, tehát meghívásaim vannak, megrendeléseim vannak, úgyhogy ez inspiráló tud lenni egy művész számára, de viszont azt el kell mondanom, és fontosnak tartom, hogy szerintem egy művésznek nem szabad kergetni a díjait, vagy a díjakat. Tehát nem szabad, hogy az inspirálja, hogy én a munkácsi és egyéb más díjakra törekszem, és az legyen a célom. Tehát én ezt nem szeretem, inkább én tényleg a mondani valóra törekszem, a minőségre törekszem, és ugye nyilván is nem utolsó sorban, hogy az alkotás közbeni élmény. Számomra ez nagyon fontos. És gondolom, így a díjakon túl, akkor ezek szerint sokkal fontosabb az a visszajelzés, amit a festményt megszemlélőktől kapsz. Tudnál mondani egy-két példát, ami igazán úgy kedves számodra, olyan visszajelzést, ami úgy nagy erővel és munícióval töltött föl a továbbiakra? Hát ilyen számtalan van természetesen, mert én országosan szoktam kiállítani, és nagyon sok emberrel találkozom, és sok történetet hallottam már így a festményeimmel kapcsolatosan, és személyesen is természetesen, és én pont a szemlélő nagyon fontos számomra, hogyha megáll a festményem előtt, és elmondja azt a történetet, amit ő benne lát, és ugye szoktak születni érdekes dolgok. Természetesen. Ezek után egy sztorit azért hozz meg velünk most már. Úgyhogy tehát ezek érdekes dolgok tudnak lenni. Tehát több ilyen is van, például hát ezek ugye nyilván pozitívak szoktak lenni 99%-ban, tehát úgyhogy például volt olyan, hogy az egyik kiállításom alkalmával beszélgettem valakivel, még a kiállítás megnyitó elején, és akkor pont egy festmény előtt álltunk, és beszélgettünk róla, és a kiállítás legvégén ugyanúgy összefutottam vele. Ilyenkor nekem ugye nyilván nagyon sok ember szokott lenni a kiállításaimon, hála Istennek, és ugye mindenkire 1-2 percem van, és azért mondom, hogy összefutottam még vele a kiállítás végén, és akkor ugyanúgy a kép előtt beszélgettünk, és rámutatott a képre, hogy ez itt volt a kiállítás elején is? Mondtam, hogy igen. és elkezdtünk a képről beszélgetni, és akkor mondtam, hogy ez egy csellós kép. És hol a cselló? És akkor... egy darab valóban ott van. Igen, tehát azért szoktak ilyen poénok is lenni, de ugye nyilván tehát ezek pont azért szépek és jók, mert tehát ahogy említettem, hogy a festményeimen tehát tényleg valahol csak egy metszet van, vagy utalás van, és akkor tehát meg kell állni a festmény előtt, és meg kell vizsgálni, el kell rajta gondolkodni, és ezért szép ez az egész. Ugye, teljesen azt érzem, hogy alkotó művészként valóban várod azt, hogy ott legyél a vászon előtt, de hogy nem nagyon követed ezeket a közösségi oldalakat, nincsen PR csapatod, aki itt megossza a képédet, hanem látom, hogy te csinálod, és annyira szeretem, mert mindig oda szokott írni a Zsolt párja a kislányának az édesanyja, hogy nagyon szép, hú, ez milyen jó lett, és én mindig mosolygok, hogy tuti, hogy 50-szer látja egy nap a festményt, de odaírta, hogy ez olyan jó lehet, hogy ez nekem is mennyire tetszik. Gondolkodtál azon, hogy egyébként érdemes lenne jobban felfuttatni ezeket a közösségi platformaikat, vagy akár a festményeidnek külön készíteni egyet, és ott próbálni, vagy a díjakból adódóan, illetve az ismertségednek köszönhetően elég ez, és nem szeretnél szélesebb körben. De szeretik természetesen szélesebb körben, mert azért jó, hogyha egy művésznek van követőbázisa, de ez szerintem nem utolsó sorban értékesítési szempontból is nagyon jó lehet. Elég nehezen adom ki magamat, az igazság, hogy én nem vagyok az a fajta ember, aki a tojásrántottáját is fölrakja, a reggeliét, meg egyéb más dolgait. Én nehezen mutatom magamat, és nekem ez számomra nagyon nehéz, megmondom őszintén, hogy őszinte legyek. Tehát ez nekem minden nap, vagy nem azt mondom minden nap, hanem sok esetben meg kell birkóznom ezzel a dologgal. Nekem ez sokkal nehezebb, mint megfesteni egy festményt. De erre vannak emberek, személyek, ezt ki lehet szervezni egy személy
helyére valakinek, és akkor el tudja látni a feladatot. Vagy akkor szeretnéd, ha mégiscsak te vagy az, aki ezt is felügyeli? Ez nehéz dolog, mert ugye nyilván tehát ennek van egy nagyon nagy anyagi háttere. Tehát az nehéz egyébként, hogy egy művész ugye nyilván saját maga menedzseli magát, de az is nehéz, hogy ezt ugye meg tudja az ember fizetni. Tehát, és sok próbálkozásom volt menedzsmenttel, egyéb más emberekkel, akik segítettek, de nem úgy csinálták meg, mondom őszintén, ahogy kellett volna. Most én próbálom ezt, most elkezdtem egyébként most jobban sokkal többet posztolni, fölépíteni, de remélem, hogy nyilván sikerülni is fog, és tehát most én ezt kitűztem célként, hogy minél több követőbázisom legyen, de én most kezdtem el valójában. Ugye a legelején például én a festményeimet is nagyon nehezen mutattam meg, képzeljétek el, mert azt hittem, hogy nem jók, nem fognak tetszeni az embereknek, és tehát én egy picikét, most nem azt mondom, zárkozott ember vagyok, mert szeretek barátkozni, meg szeretem a társaságot, meg rendezvényekre eljárni, de viszont tehát ez a fajta dolog nekem nehéz így ez az oldala a művészetnek. Ugye, de kapcsolódik hozzá sajnos. Innen fogjuk folytatni a reklámszünet után. Visszajövünk. Média és valóság, a Dick Rádió média tudatossági magazinja. Fake news, megtévesztő reklámok, média befolyásolás. Szoktad-e egyébként, ha már ugye van, legalábbis Facebook oldalad biztos, mert ott követlek. Tehát a Facebookon mondjuk nézed azokat a kollégáidat, festő kollégáidat, akik hasonló stílusban festenek, akár nemzetközi szintéren is, mint te, inspirálódsz belőlük, vagy ők belőled. Tehát van egy kiépített közösségi kohézió a kubista festők között, jól mondom? Kubista festők között nemzetközi szinten? Követek egy pár művészt, de ők pont más fajta stílusban festenek. Nem nagyon szoktam inspirálódni, de ez valamilyen szinten tudatosan is van, mert nem lehet tudni, hogy pont egy képi megjelenítés, vagy egy tárgy, egy alak mikor fog eszembe jutni, amit lehet 2 éve láttam egy felületen, és nem akarok másolni. Uh-huh. Tehát ezért nem nagyon szoktam. Régebben nagyon sokat nézegettem festőknek az alkotásait, de szerintem az elején, amíg az ember akár tanulmányképeken dolgozik, keresgeti önmagát, akkor kell is. Szerintem ez egy része, illetve az, hogy másoljon is ugye nagy festőművészeknek az alkotásait, tanulmányozza, de mostanában nem nagyon. 1-2 nyilván, amit fölad, esetleg amit néha megnézek, az föl szokta ugye dobni a rendszer, de annyira nem szoktam nézegetni, és nem szoktam belőle inspirálódni. Említetted az imént, hogy volt már olyan ember, aki foglalkozott a képek megjelenítésével, promotálásával akár a közösségi oldalakon, de nem felelt meg. Megkérdezném, hogy miért nem felelt meg, és mondjuk Hanyú Zsolt szerint a saját festményeinek milyen módon kell megjelenni ilyen média felületeken, ilyen platformokon? Mi a te elképzelésed arról, hogy ezek hogyan kell, hogy ott szint kapjanak? Ez egy érdekes kérdés, valójában nem ilyen szinten nem felelt meg, hanem teljesen más szempontból. Ez a saját véleményem, ami itt Magyarországon történik, ezt lehet, hogy nem kellene elmondanom. Mondd el, csak hogy belenyúltál egy picikét, igen. Tehát az előadó művészetben szerintem arra felépült 60-70-80 éve ugye voltak a Ki mit tud, meg a Táncdal Fesztivál című tehetségkutató versenyek, és itt erre szerintem fölépült egy menedzsment, nagyon sokan foglalkoznak ezzel, hogy előadó művészeket menedzselnek, de sajnos én ezt nem tapasztalom a festőművészetben. Tehát a képzőművészetben, tehát ez nem látom, hogy kialakult volna. Természetesen vannak galériák, akik foglalkoznak művészekkel, de ez eleve egy zárt világ. Igen. Ez zárt világ, illetve az sem olyan menedzselés, aminek kellene történnie. Tehát nem összetett. Tehát, hogy nem fogja össze a művészeket is, és akár egy művészen belül sem fogalmazódnak meg azok a történések, aminek meg kellene történnie. Tehát ugye most már tényleg ez egy összetett dolog, hogy egy művésznek, tehát
tehát nagyon-nagyon sok szegmense van ennek, hogy egy művész tényleg ott van a kirakatban, és minden szempontból megfeleljen. És ugye nyilván a fő cél az, hogy legyen értékesítés. Tehát egy művésznek szerintem a festőművészeknek az lenne a dolga, hogy ott álljanak a vászon előtt, alkossanak, és valójában legyen egy olyan menedzsment mögötte, vagy akár egy ember, aki értékesíti a festményeit, és valójában így bezárul volna a kör, de ez nem ilyen egyszerű. Tehát a kérdés B részét még azért picit kisajtolnám, hogy szerinted milyen elemek kellenének, hogy benne legyenek abban a csomagban, ami mondjuk promotál egy festőt ma, 2026-ban. Tehát mi az, ami hiányzik neked abból a jelenlegi megoldás csomagból, ami szerinted mindenképp pedig ott kellene, hogy legyen? Ugye, tehát ahogy említettem, hogy ez egy összetett dolog. Tehát a festőművészeknek, hogy tényleg csak ott a műteremben alkossanak, és akkor ennyi lenne a dolgok. Hogyha van egy ember, aki értékesíti a festményeket, az alkotásokat, tehát szervezi a kiállításokat, különböző rendezvényekre meghívott legyen az a művész. Tehát ez, hogy fölkarolja, akár anyagilag is, ugye nyilván, hogyha úgy van, akkor támogatva legyen, illetve és még nem is beszélünk nemzetközi dolgokról. Tehát ezek, illetve tehát az anyagi eszközök, meg az, hogy egy kiállítás le legyen szervezve, ez mögött nagyon-nagyon sok háttérmunka van. Ez magyar sajátosság, ez a hiány, vagy úgy nemzetközi szinten is látható? Nemzetközi szinten azért sokkal nagyobb lehetőség van szerintem a művészeknek, tehát más a szemlélet, más az anyagiaknak a alakulása, igen, illetve nagyon sok ország, vagy nagyváros, főváros sokkal jobban kezeli a művészeket, tehát sokkal több lehetőség van. Igen, és kialakult egy olyan menedzsment, mint itt Magyarországon az előadó művészetben, tehát hogy nyilván művészet és művészetek között van különbség természetesen, de tudjuk azt, hogy a zene sokkal jobban benne van a hétköznapi világban, tehát az emberekben. Beülünk a kocsiba, bekapcsoljuk a rádiót, vagy a CD-t, és rögtön szól a zene. A képzőművészet egy picikét más. Illetve hozzáteszem, a képzőművészetem, azt is ugye külön lehet csatolni, más a festőművészet, más például a szobrászoknak az élete, tehát az még egy fokkal, vagy akár több fokkal sokkal nehezebb. Nagyon érdekes egyébként, hogy lényegében amit elmondasz, az az, hogy ugye a művészetnek az éneklése, a táncolása, tehát ez a művészeti ág, az egy showbizniszé nőtte ki magát. Igen. Még ti teljesen a háttérbe vagytok szorítva. Szerintem egyébként azért is van ez, mert nagyon kevés az általános tudás a festészeti stílusokról, festőkről. Tehát, hogy az ember azt sem tudja, hogy milyen fajta festési technikák vannak, ki mit fest. Ugye, ha valaki ismer egy Picasso-t, szerintem itt így kiismerül. És egyébként volt egy beszélgetésem, és ott beszéltünk arról, hogy ki a kedvenc festő, és akkor mondtam, hogy Frida Kahlo és Hanyu Zsolt. Tehát, de ennyit is tudok, Köszönöm. tehát hogy ez a kettő az, ami engem úgy megragadott, de hogy nincs elég tudásom ahhoz, hogy én tudjak egy képzőművészeti beszélgetést mondjuk 6,5 percnél tovább fenntartani. Nem? Tehát ez egy általános probléma, ugye? Valahogy azt érezzük, nem, hogy valahogy ez olyan távol van tőlünk, a kultúrának ez a szelete. Igen. Hát szerintem az is lehet egy ilyen alapilyennek, hogy nem nagyon férünk hozzá, és nem igen találkozunk vele annyiszor, mint más tartalmakkal. Igen. Akár a médiában. Igényünk meg egyébként meg lenne rá, tehát a legújabb festményed is a tulipános, tehát hogy az ott annyira előttem van, tehát hogy úgy az embernek szomjazik a lelke arra, hogy új információ, új ingerek érjék, csak valóban nem egy ilyen elérhető dolog, és ezért annyira örülök annak, amikor látom egy ilyen bejelentkezéseteket, hogy elmentek egy kiállításra, vagy te adsz szépen át egy díjat, vagy te vagy ott meghívva vendégként, tehát hogy jó ezt látni, és különösen jó ezt úgy látni, hogy tudjuk azt, hogy a közösségünkhöz tartozol. Volt valaha témában ez? Volt valaha egy interjúd úgy kisarkítva, hogy meg kellett szólaljon a média reprezentáció szempontjából a roma oldalnak? Nem igazán. Tehát én természetesen nem titkolom, én szeretem egyébként a származásom, és ha még egyszer születnék, akkor ugyanúgy romának születnék, vagy szeretnék születni.
nem volt így kisarkítva, és én erre büszke vagyok, meg én nem úgy szeretnék híres festőművész lenni a származásom miatt. Hogyha valaki szereti a művészetemet, akkor azért szeresse, mert tetszik neki a festményem, vagy a mondani valója, vagy a témája, a színvilága, és nem azért, mert ez a roma származású alkotóművész, és azért legyen fölkarolva. Tehát én nem erről az oldalról próbálok feltörni, vagy utat keresni. És annyira jó látni, felüdülés egyébként, hogy amikor elnyersz egy díjat, van egy kiállításod, és erről cikkeznek, akkor sehol nincs ott az, hogy a Zsolt roma származású, tehát hogy ő egy ilyen fehér hollóként, igen, tehát hogy ő valóban ilyen sallangmentesen csak a festményei alapján ítélik meg, és írják le azt a megfogalmazott pozitív vagy negatív kritikát, de soha nincs arról szó, tehát nincs belőle egy ilyen szenzáció hajhászat, ami egyébként a médiára jellemző. Mert ugye nagyon szeretik úgy csomagolni, meg úgy kerekíteni, hogy azért ez benne legyen, mert milyen sokan kattintanak majd rá, tehát ez külön jó így látni. Igen, az nagy dolog, ez általában a nagy alkotóknak a sajátja, hogy nem azt nézik, hogy hova sorolható be ide vagy oda minden csoportokba, hanem a műveiről van szó. Így a valósággal kapcsolatban lenne egy olyan kérdésem, hogy szerinted a média, vagy mondjuk a festészet az, ami közelebb visz minket a saját valóságunkhoz? Számodra melyik az a út, ami szerinted egy ilyen környezetet, a befogadót oda tudja vezetni, mert hogy téged biztosan a festészet, az nem kérdés, de hogy nekünk hétköznapi embereknek szerinted egy festmény tud közelebb vinni önmagunkhoz, vagy a média tartalmak? Én minden esetben szeretném, hogy a festészet. Igen. Nyilván, tehát a média pont, ugye, hogy említettétek pont a zenét, tehát hogy a festészet egy picikét ugye hátrébb áll, de én úgy gondolom, hogy a média, tehát az nagyon gyors tud lenni és felületes. És viszont a festészet az szerintem közelebb tudja vinni egy picikét, mert az ott megállunk egy picikét, ott türelemmel tudunk megállni egy festmény előtt, és el tudunk rajta gondolkodni a mondani valóján. Viszont a média, tehát van egy felgyorsult világ, és nagyon sok információt kapunk egy nap, és sok esetben nem is tudunk gondolkodni rajta, mert annyi helyről kapunk, akár egy vásárlás alkalmával, akár hogyha az ember kocsiban ül, vagy meghallgatunk egy híreket, és valójában lehet, hogy egy-kettő fölhívja a figyelmünket, vagy ami közelebb áll hozzánk, és meghatódunk tőle, de szerintem a festészet az másabb egy picit, az őszintébb. Meg úgy lecsupaszít, nem? Tehát nekem volt már olyan, hogy láttam egy festményt, és úgy nagyon elgondolkodtam mindenen. Tehát, hogy tudod pofon lenni, akkor is, hogyha tetszik. Tehát, hogy akkor is egy másik irányba tudja az ember sodorni. Igen, az biztos, hogy egy mélyebb ponton ragad meg minket, és abból mindig egy mélyebb vonulat, egy folyamat indul el, mint mondjuk a médiának a felszínesebb tartalmai folytán, az teljesen biztos. Mit gondolsz arról, hogy magának a festészetnek a megjelenése egy ilyen gyorsan változó, pörgő, instant világban, ez erősség lesz idővel, hogy ott meg kell állni, időt kell rá szentelni, vagy pedig épp ellenkezőleg még inkább távol kerülhetünk a festészettől. Mert hogy a gyors, egyszerű üzenetekhez és azokhoz a képekhez vagyunk szokva, amelyek gyorsan fogyaszthatóak, és aztán már pörgethetjük tovább a telefonunkat. Szóval ez egy erőssége lesz idővel, vagy eltávolíthat minket a találkozástól. Az, hogy ott meg kell állni, és időt kell rá szánnunk. Igen. Hát szerintem a kettő azért keveredik, én ezt úgy gondolom, de szálljunk rá időt, és tehát a média nyilván hatással van ránk, meg sokszor ugye nyilván, tehát jobban a valóságot tükrözi. Egy festmény, ugye az is lehet egy alap, ami a valósághoz kötődik, de az mivel, hogy érzelmekkel hat, nyilván a médiában is vannak, ugye nyilván az is az érzelmekre hat természetesen, tehát úgy van beállítva, de ugye, tehát egy festménynek a mondani valója azért, hogyha úgyis azelőtt az alkotás előtt fogunk megállni, ami számunkra a lelkünknek pozitívan fog hatni. Én mindig azt mondom magamnak, hogy a média, meg most miközben hallgattalak, és így
fordítottam le magamnak a dolgot, hogy valahogy a média inkább érzelmeket közvetít, míg a művészet érzéseket. Tehát egy sokkal tartósabb, sokkal mélyebb, sokkal komplexebb dolgot, nem pedig egy ilyen uniformizált világot szeretne vagy leképezni a fejünkben. De jól mondod ezt. Ez egy nagy igazság, hogy most kimondtál. Tényleg. Zsolt, neked milyen érzés ma azt mondani 2026-ban ebben a digitalizált világban, hogy én művész vagyok egy ilyen párbeszéd kapcsán? Tehát amikor azt kell mondanod, hogy te festőművész, hogy mi az emberek reakciója, mert most itt nem tudom, olyan szakmák vannak, hogy én nem értem, tehát hogy de tényleg, és mi a reakció, mi ennek a fogadása? Hát én sok esetben nem úgy szoktam bemutatkozni, hogy festőművész vagyok, sok esetben, hogy festő, és akkor végignézek rajtam, nem úgy nézel ki, hogy te szobákat festesz. Az zakóban, meg öltönyben. Igen, valaki megnézi a kezemet is, hogy festő, hát nem is, hogy festékes. Tehát nem nagyon szoktam így bemutatkozni, mint festőművész. Nyilván, hogyha van olyan találkozás, illetve mindig van nálam névjegykártya, vagy ilyen brossúra, ami ilyen képes tartalom, és ugye festmények vannak összemontázsolva, tehát hogy én azt szoktam sok esetben névjegykártyánként adni, és tehát az egy másik bemutatkozás, de tehát nem szoktam így, ritkán szoktam bemutatkozni, hogy festőművész vagyok. Ugyanezt kicsit másképp kérdezném meg, még az esküvő és a házasságod előtt lehetett ezzel csajozni? Festőművész. Azért gondolom, hogy annak volt egy ilyen felhangja. Hát igazán nem ezzel lehet csajozni szerintem, hanem inkább az lehet, hogy az embereknek az egy jó tetsző dolog, hogy valaki esetleg egy ismert és keresett művész, inkább ezzel lehet. De azért lenne egy komolyabb kérdésem is. Most már azt látjuk, hogy díjesőben részesülsz, és tényleg egy elismert művész vagy. Mindig aggaszt az, amikor beszélgetünk ilyen szituációban, mert hogy a legfontosabb része, és talán a leginspirálóbb az lehet egy befogadó számára, aki minket hallgat vagy néz, hogy hogyan is alakult a nehézség, a nehéz időszak. Mi volt az, amit meg kellett küzdened magadban ahhoz, hogy valóban művészé válhass? Már említetted azt, hogy eléggé, hát nem is zárkózott, de nem vagy az a típus, aki extravertált, és akkor kifelé mutatja magát, de mik voltak a nehézségek? Például a kritikák, és mi volt a legnehezebb mélypontja, mondjuk így a művészi utadnak? A mélypontja, illetve a nehézségek az voltak, hogy ugye gyerekkoromban is bennem volt ugyanúgy a zene meg a művészet, de nagyon szegények voltunk, és tehát nem volt pénzem semmilyen eszközre, és tehát ezek nehézségek szerintem egy művész, egy alkotó pályafutásában, hogy nem tud úgy kibontakozni, mert ugye nincsen anyagi lehetőség, illetve nyilván én nem jártam képzőre, és ugye mestereket kellett keresnem, ami nyilván ugyanúgy ennek anyagi háttere van, akár utazás, akár ugye fizetni annak a mesternek, hogy foglalkozzon veled. Tehát ezek ugye nagy nehézségek, mert tehát most már ugye nagyon anyagi világban élünk, és tehát mindenhez ez kell sajnos. És hát az elég drága dolog azért a festészetnél indul. Akkor hogyan alakult ez benne? Hogy vetted a bátorságot, hogy mégis tovább álmodozz erről, és erősítsd magadban azt az elhatározást, hogy ez az én utam? Hát én folyamatosan álmodozom. Tehát én egy nagy álmodozó ember vagyok a mai napig. Tehát most nem azért, mert nem szoktam elégedni dolgokkal, sőt, én egy nagyon egyszerű embernek tartom magam. Én egy sima ecsetnek is sokszor örülök, egy 2000 forintos ecsetnek, hogy megveszem, és van egy új ecsetem, tehát vagy egy vászonnak, ami tudok alkotni. Végül is ugye nyilván én egyetlen egy dolognak örülök, hogy kitartó vagyok, tehát ezt nem lehet tőlem elvenni, meg mindig motivált vagyok. Illetve az, hogy megtaláltam a saját utamat. Szerintem ez egy fontos az ember életében, munkásságában, mert csak így tud őszinte lenni, és olyanokat alkotni, ami tényleg csak jön belőlünk, és nem nézni kell akár a médiát, különböző oldalakat, hogy jaj, most én kit másoljak meg, most én kinek feleljek meg. Szerintem ami belülről jön, az sokkal többet jelent meg, sokkal jobban tud hatással lenni az emberekre is, tehát a külvilágra, a szemlélőre, mert tehát az őszintesség az át fog jönni, hogyha valaki őszinte. És ez nekem sokat számít. Zsolt, érzel felelősséget azzal kapcsolatban, hogy
tehát hogy megfestesz egy képet, azt hagyod élni a saját útján, onnantól, hogy az megszületett, de van-e felelősséged abban alkotóként, magyar alkotóként, roma alkotóként, hogy milyen képet közvetítesz magadról a mindennapokban, amikor megjelensz valahol, amikor megszólalsz, ez benned van? Ez a válladon ül, ez a felelősség hordozás? A vállamon ül, de például, hogy ha elmegyek egy rendezvényre, például ez ugyancsak gyerekkorom óta van, hogy ez egy velem született adottság, hogy figyelek magamra, szeretek öltözködni természetesen, tehát ez bennem van. Erre nagyon nem azt mondom, hogy nem kell figyelni, de ugye nyilván ez bennem van, de amit kérdeztél, tehát hogy van egy teher. Én ezt nem teherként szoktam felfogni, hanem nyilván az embereknek, hogyha elmegyünk egy rendezvényre, akár egy viselkedési forma, tehát ezekre is ugye nyilván figyelek, de nem teherként ül a vállamon meg, hogy én esetleg művész vagyok, vagy ismert ember, és akkor nekem erre figyelnem kell külön. Mert szerintem ez belülről kell, hogy jöjjön ugyancsak. És így a beszélgetés vége felé kérdezném tőled, hogy a kritikát hogyan kell jól feldolgozni? Mert az nagyon erős hatása lehet arra, hogy valaki valóban nagy művész lehessen, vagy nagy alkotó bármilyen területen. Mi volt a te hozzáállásod a kritikához, a negatív kritikához? Igen, ez egy nagyon jó kérdés. Az az igazság, hogy én a kritikákkal nem igazán szoktam nagyon foglalkozni, mert hogyha olyan embertől hallom, látom, érzékelem, hogy tényleg az ember elért egy bizonyos munkásságot, célt, és tényleg x éve benne van a szakmában, akkor azt mondom, tehát én meg szoktam nézni, hogy ki mondja. De én nem nagyon szoktam ezzel sem foglalkozni, mert nyilván a pozitívok azok ugye nyilván melengették az embernek a lelkét, de nem nagyon szoktam ezekre figyelni, meg foglalkozni vele, mert tehát én úgy gondolom, hogy a festészet, vagy akár ugyanúgy a zene is, nyilván a zenében, hogyha hamis valaki, sokkal jobban észlelhető, érzékelhető, mint például a festészet, az egy nagyon összetett dolog. Hát, hogyha most én 3 pacsnit rakok egy vászon felületére, és mégis eladom több 10 millió dollárért, van, akit inspirál. Igen. És pont úgy, ahogy te is teszed ezt velünk igen, is. Órákig tudnánk folytatni, Zsolt, ezt a beszélgetést, de sajnos lejárt a műsoridőnk, úgyhogy folyt köv. Nagyon köszönjük, hogy megtiszteltél minket, és eljöttél hozzánk. A nézőknek, illetve a hallgatóknak nagyon köszönjük a figyelmet, tartsatok velünk. Köszönöm szépen én is lehetőséget. Sziasztok! Sziasztok! A DIK Rádió Média és Valóság magazinjának elkészítését az Európai Unió a Media Resilience programon keresztül támogatta. A műsorban elhangzottak a megszólalók egyéni véleményét jelenítik meg, és nem tükrözik az Európai Unió és az Európai Oktatási és Kulturális Végrehajtó Ügynökség hivatalos álláspontját.